Takarjuk. Na jó, takarjuk. Valaki meg már megint jön. Jaj, nincs! Észre ne vegyék! Meddig kell még takargatni? Valaki észre ne vegyék ezt a szegény kisgyermeket. Nem veszünk És akkor mi lesz? Ki viszi el vajon? Valaki motoszkál, mi lesz vele? Vigyázzunk rá! És keresztelkedjetek meg mindnyájan a Jézus Krisztusnak nevében a bűnöknek bocsánatát, és veszitek a Szentlélek ajándékát. Jó, ez az napján, 2, 6, 1 hét, ahol az van. Aki megtérjenek. Ehhez mire van szükség? Erre az, hogy az evangéliumot hirdessük neki. Hát elmentek Názáretből Jeruzsálembe. Na, és az hol van? Mennyire van egy Gladly live in forfeit of all the treasures of glory. Death came to him and life came to me at the Lion's Tree. Oh, the cross, my path of turning, is the only hope I see. For the Lamb became. Mert kérdezik, hogy mennyire vallásos ez a bábla. Azt mondtuk, hogy amennyire a vallás, mint olyan, az egy vallási. Gladly live in forfeit of all the treasures. Mindig készülnek valamire. Ez szét volt, mert éppen egyben. Death came to him, but life came to me at the Lion's Tree. És ők lesznek a szereplők, ők léptegetnek, meg ők csinálnak mindent, azok az eszközök, amit én hozok, én meg csak olvasom a történetet újra. Sok okkult fantazi újságot és könyvet, és forduljatok oda Isten beszédéhez, azok oda könyvet. Is the only hope I see. For the Lamb Szent a seregek ura. Hát kedves gyerekek, nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy milyen szolgálata az eszköz. Világítson. Teremté tehát az Isten az embert az ott képét. Játékosak és okosak. Mi módon növekedhetnek, nem munkálkodnak és nem fornak. Krisztus jó illatja vagyunk Istennek, mint az ő. Tulajdonítsuk, és nem magunknak. Tehát bár amilyen törékenyek vagyunk, mint a cserépedény, de Istennek hatalmas ereje. Ságon Istennek, és az ember